A gyerekek gondtalanul játszanak a napsütésben, iskolások sütkéreznek a padon, a nap átsüt a fák lombkoronáján. A kellemes tavaszias nyári idő folytatódik a napokban is, de hétvégére erősebb lehűlésre számíthatunk, mint az elmúlt napokban. Péntek este újból egy hideg, erős hidegfront ér el bennünket, úgyhogy az esti órákban újabb heves záporok, zivatarok várhatók, és akkor úgy tűnik, hogy ez a hétvége ez meglehetősen hűvösnek bizonyult, tehát a hőmérséklet az jobban le fog hűlni, mint az előző napokban. Várható, hogy maximális értéke 25 fok alatt is lesz, tehát 22-23 fok a napsütéses óráktól függően. Hétfőn lendületesebben emelkedik majd a hőmérséklet, ami néhány napig is kitart majd. A jövő hét közepe felé viszont újabb mennydörgések rázhatják meg az eget, sok-sok csapadék várható. Hosszú távra előrejelezni mindig bizonytalan dolog, azonban várhatóan száraz nyarunk lesz, zivatarokkal és villámlásokkal tarkítva.